Emlékszel még George Floydra? És a tombolásra, ami a halálát követte? Ezt azonban nem mindenki ítélte el. Peaceful protest. Peaceful protesters. Peaceful protest. Peaceful protest. Peaceful protest. Peaceful protest. Peaceful protest. Peaceful protest. De miért gondolkozunk ilyen eltérően a bűnözésről? Maradj velünk! Világszerte 11,5 millió ember van börtönben. A legtöbben Amerikában, Kínában és Brazíliában. A börtönben tartottak létszáma évek óta minden kontinensen növekszik, kivéve Európában. Ezért aztán bevett vélekedéssé vált, hogy túl sokan vannak börtönben. This country has way too many people in prison for way too long. We call it mass incarceration. Too many people right now are in prisons that would be better punished elsewhere. Today on The Stream, we ask why are so many Indigenous young people imprisoned in Australia? Prison population rates in Brazil are among the highest in the world. Ez részben jogos, hiszen Afrikában 46 országban a puszta csavargás is bebörtönzéshez vezethet. Ráadásul a világon több mint 3 millió ember azért van börtönben, mert még tárgyalásra vár. Azonban ezzel együtt megfigyelhető egy liberalizálásra törekvő tendencia is. Kanadában például a tavaly hatályba lépett Bill C-5 törvény lehetővé tette, hogy olyan bűnözők is a saját otthonukban töltsék le a büntetésüket, akiket kábítószerkereskedelemért vagy fegyveres rablásért ítéltek el. De legalább spórolnak a tartományok. What we're arguing for, based on the evidence, is that we don't put an additional cost burden on the provinces by putting more people in jail. Spanyolországban szintén ősszel fogadtak el egy olyan törvényt, amely az összes szexuális zaklatásért járó büntetést enyhítette. Ennek köszönhetően már 133 szexuális bűnelkövető kapott enyhébb ítéletet, vagy került el a börtönt. Es un día muy importante para el movimiento feminista y para las mujeres en nuestro país. A trend az illegális bevándorlás büntetésében is érzékelhető. Míg illegális határátlépésért Magyarországon akár 8 év börtönbüntetést is kaphat egy határsértő, addig Hollandiában csak 6 hónapot, Belgiumban pedig maximum 3 hónapot kaphat. Spanyolországban és Szlovákiában egyszerű pénzbüntetést szabnak ki, Németországban pedig nem is indítanak eljárást, ha az illető egyből menedéket kér. Hollandiában az elmúlt évben több tucat börtönt is bezártak, többek között ezért. There are less criminals in prisons because Dutch judges have started to sentence people in different ways. Not more lightly, but differently, with community service or ankle bracelets and clinics. Svájcban pedig a hivatalos adatok szerint a testi sértések töredékéért és a lopások kevesebb mint 1/3-áért ítélnek börtönbüntetést. De hogy jutottunk el idáig? A büntetés célja folyamatosan változott a történelem során. Kezdetben a büntetés alapgondolata Arisztotelész nyomán az igazságosság elve volt. Ez az erkölcs és a jog által biztosított javak meghatározott egyensúlyát jelentette, amit a bűncselekmény felborított. Az egyensúlyt azzal lehetett helyreállítani, ha a bűnöst megbüntetjük és valamilyen javától megfosztjuk. Ezen a felvilágosodás változtatott, amely után megjelentek a relatív elméletek. A büntetés elsődleges célja már nem az igazságosság, hanem a hasznosság, vagyis az újabb bűncselekmények megelőzése lett. De az igazi változás a 19. században jött el. A pozitivista büntetéstan végleg elvetette a klasszikus megközelítést, és a büntetés társadalompolitikai kérdéssé tette. A bűncselekmények okát már nem a szabad akarattal, hanem a determinizmussal magyarázták. Ezért úgy gondolták, hogy az állam célja nem a büntetés, hanem a kezelés. In Fred's case, insulin shock is prescribed, a common treatment for schizophrenia. Filippo Grammatica, a társadalomvédelmi mozgalom alapítója így mondta: a büntetőtörvények által megkívánt cél fenntartása érdekében az államnak nincs joga büntetni, de kötelessége reszocializálni. Ez akármilyen abszurd, ma is sokan úgy gondolják, hogy a hibát nem az egyénben, hanem kizárólag a társadalomban vagy a rendszerben kell keresni. There is no question that this happened because there is someone who feels completely excluded, completely at war with innocence, at war with a society. This is not a coincidence. It is the effect of structural racism. We're trying to maintain the clearly failing capitalist system at the expense of people. Violence is a symptom of a diseased society and community. A klasszikus nézet szerint az emberi természet eredendően hajlamos a rosszra. A modern felfogás szerint viszont az ember alapvetően jó, és csak a társadalom rontja meg.
Ezért aztán egyesek nem elsősorban a bűncselekmények elszenvedőit, hanem a bűnözőket tekintik áldozatnak. Amerikában például sok liberális város nyíltan a jogsértők oldalára állt. Demokrata vezetők ezeket a városokat menedékvárosoknak nevezték ki, hogy megakadályozzák az illegális bevándorlók kitoloncolását. San Franciscóban 3 éve új irányelveket fogadtak el. Ez szerint jogsértő helyett igazságüggyel kapcsolatba kerültet, illegális bevándorló helyett szemét, függő helyett pedig szerhasználattal élőt kell mondani. A városban gyakorlatilag a lopást is legalizálták. $950 alatti érték esetében az eltulajdonítás csak szabálysértésnek számít, és általában nem von maga után vádemelést. Ennek meg is van az eredménye. Az enyhe ítéletekben sok ügyész is élen jár. A Washington Examiner szerint Soros György különböző szervezeteken keresztül több mint 75 progresszív ügyész megválasztásához járult hozzá Amerika szerte. Ezek az ügyészek nem éppen a szigorról híresek. Egy példa Philadelphiából. Last night, the police department reported 555 murders during 2021. We don't have a crisis of crime. We don't have a crisis of violence. De ezt a nézetet nem csak államok képviselik. Az ENSZ egyik kezdeményezése, a UNAIDS bűncselekmények legalizálásában látja a megoldást. Arra kérik az országokat, hogy legalizálják a szexmunka, azaz a prostitúció minden aspektusát. Ugyanezt kívánják elérni a kábítószer használat tekintetében is. A büntetés relativizálása után egyesek a büntetés végrehajtás felszámolásáig jutnak el. When we say abolish the prisons or abolish the prison industrial complex, we have to also say abolish gender policing. I want to abolish our carceral system that's designed to trap black and brown men. In 2020, you endorsed the Breathe Act, which is a series of proposals to transform America's criminal justice system and create, quote, a roadmap for prison abolition. Erre a célra konkrét szervezetek is létrejöttek. A Prison Activist Resource Center, a Black and Pink, vagy éppen a 2 évente megrendezett nemzetközi büntetés eltörlési konferencia mind ezért tevékenykednek. De már arra is láttunk példát, hogy egyszerűen kiengedik a fogvatartottakat. In the largest ever one-time release of federal prisoners, the Justice Department announced today a plan to set free some 6,000 inmates. Manapság sok nyugati országban az igazságosság elvét háttérbe szorítva a megelőzést és a rehabilitációt tekintik a büntetés elsődleges céljának. Ez a börtöneiken is látszik. Ez akár egy hotel is lehetne. De valójában egy norvég börtönt látunk, ahol az elítéltek heti 3-szor is meglátogathatják a családjukat. Németországban a rabok a saját ruháikat hordják, egyszemélyes szobákban laknak, valamint workshopokon, szociális terápiákon és szakmai képzéseken is részt vehetnek. De ugyanez a helyzet Svédországban. We have for a long time in this country put a lot of emphasis in rehabilitation and reintegration into society. So part of our explicit task is to work intensively with our inmates and clients from day one. Persze azok, akik a környezet befolyását hangsúlyozzák a bűnelkövetésben, nem tévednek teljesen. Több tanulmány is kimutatta például, hogy az apa nélkül felnövő gyerekek sokkal nagyobb eséllyel kezdenek később bűnözésbe. De ez mégsem vezethet a szabad akarat tagadásához, mert akkor senkit sem lehetne felelősségre vonni semmiért. Egy pedofilt sem menthetünk föl pusztán azért, mert nehéz gyerekkora volt. Ráadásul, ha valamit legalizálunk, abból több lesz, amit az abortusz és a fű esetében is láthatunk. Mivel a törvénynek tanító hatása van, amely formálja a közgondolkodást, az igazságosság elvének a képviselete nem mellőzhető a büntetés céljánál. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.